What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is
tanyák közt kalandozunk, csak rábámulunk, ez miféle kúria lehet. Mézes kalács, minden téglája, amit megcsodálunk. Nincs semmi baj, nem is kérdezősködünk. A kalács hát egyed meg lehet, többször is jövünk. A hátsó szobánál szépen falatozgatunk. Ránk támad ekkor az a vasaltóró vészifirtyó. A múmia rontott felénk egy seprőháton, úgy hitte itt van a finom ebéd. A vénbanya be akart a sütőbe vágni, elzárt minket a lángok közé. Próbálkozunk, kézzel, lábbal csapkodunk, ketrecbe zár, menekülni nem tudunk. A János köhög, nekem a lábam megremeg, de ő csak röhög, és a kemencében lángokat A szív. múmia rontott felénk egy seprőháton, úgy hitte itt van a finom ebéd. A vénbanya be akart a sütőbe vágni, elzárt minket a lángok közé. A múmia rontott felénk egy seprőháton, úgy hitte itt van a finom ebéd. A vénbanya be akart a sütőbe vágni, elzárt minket a lángok közé. Sót borsot hoz, szembeszállni nem lehet. Kolbászt kapunk, minket kövéren szeret. Próbálkozunk, csellel még szabadulhatunk. A vénbanya bedől, s végül ő maga fog összeégni. A múmia rontott felénk egy seprőháton, úgy hitte itt van a